Hello, itt vagyunk a Bolygó Közösségi Térben, azért jöttünk ma ide, és azért szerveztünk egy eseményt, hogy megünnepeljük az 5. születésnapi bulinkat. Készültünk tortával, finomságokkal, és persze komolyabb előadásokkal is. És be fogjuk mutatni, hogy a Co-Housing Budapest Egyesület mit csinált az elmúlt 5 évben, bemutatjuk a fontosabb mérföldköveinket, és természetesen az abszolút megújult, ma debütáló honlapunkat is.